Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába. A mai napon egy kis keleti konyha, kínai konyha. Ha szeretitek a szaftos, enyhén csípős, ragacsos húsokat, akkor tartsatok velem, hiszen egy párolt császárt fogok elkészíteni, és ugye itt a fűszerek terén is majd meglátjátok, hát vonzóan itt az összes olyan kis keleti alapfűszer, amivel egy fantasztikus ételt alkotunk. Kezdjük is el, és elsőképpen mutatok nektek egy nagyon pici fűszerzsákot, majd ebbe bele fogom dobálni a száraz fűszereket, egy kellő időbe hozzáadjuk az ételhez, és a végén külön ki fogom emelni, és kapunk egy fantasztikus, jó, sűrű kis ragacsos mátást. Amit láthattok, szegfűszeg, fahéj, édeskömény, van egy nagyon sötét, dark jellegű szójaszószunk, mindent ki fogok nektek írni pontosan, tehát tudtok majd kalkulálni, és minden beszerezhető itthon, tehát nincsen e fajta gond. Sima szójaszósz, egy nagyon pici, és nem is látjátok, egy nagyon pici, épp egy teás kanál, 3%-os rizsecet, nagyon nagy kedvenc osztrigaszósz, chili paprika, csillagánis, babérlevél, szecsuáni bors, itt a szecsuáni borsról egyetlen egy szó, egy mondat, ne úgy képzeljétek el, mint akár a színes borsok egyikét is, zöld, fehér, piros vagy bármelyik bors, nem csípős, a szecsuáninak jellemzően egy ilyen citrusos íze van, tehát egy fantasztikus ízvilág, próbáljátok, és ebből az ételből ki se hagyjátok. Egy pici cukor, zöldhagyma, fokhagyma, és ugye, hát ami elengedhetetlen ebből az ételből is, a gyömbér, fantasztikus gyömbér, ebből is fogunk beleszeletelni. A főszereplő, úgy mint a császár, ez jó vastag szeletekre föl van vágva, lényegében így is meg tudjátok vásárolni, akár egész táblába is, na de mutatom én majd, hogy milyenre vágom föl, és ugye egy pici kis sörital, ennek most éppen elment a habja, meg kiöntöttem előre, nincs jelentősége, hiszen ezt azonnal megiszom, és amikor ott tartunk, akkor nyitok még egy üveggel. El is kezdjük a receptet, nagyon gyorsan oda tesszük a húsit. Jöhet a császárnak a feldolgozása, és ugye roppant egyszerű a művelet, 6 táblába, 6 csikókba vettétek, meg nincsen jelentősége. Ugye a legfontosabb dolog a bőrke része, hát azt maximálisan le kell perzselni, meg kell tisztítani, át kell dörzsölni. Jelen esetben ezt azért nem tudom megmutatni nektek, mert teljesen tökéletes az állag, ez gyönyörű szépen elő volt készítve, de elmondva, nyilván egy kis perzselő pisztollyal tudjátok, tegyétek meg, ha itt szőrt találtok. Na, következő lépés, és látjátok itt a háttérben ezt a serpenyőt, amit mutatunk nektek, jég hideg, nincsen fölmelegítve, ide szépen most bele fogom vágdosni a császárokat, és nagyon lassú fokozaton elkezdjük kiolvasztani itt a zsírját, az oldalán, nem a bőrke részén, és úgy tudunk tovább haladni. Tehát semmiféle zsíradék nem kell hozzá, nézzétek meg, ilyen darabokra fogom elvágni, és látjátok is, az oldalánál fogva egyszerűen elkezdem belehelyezni, pikpak megvan a dolog, és nagyon lassan, majd meglátjátok, gyönyörű szépen ki tudom olvasztani a zsírját. Na, ez jöjjön így, és lényegében az összessel ezt meg fogom tenni, és utána tovább tudunk haladni. Tehát itt az a lényeg, hogy ebben nagyon-nagyon gyorsan meg vagyunk. Jöhet a zöldségek előkészítése, pontosabban hagyma, fokhagyma, gyömbér, és látjátok itt a háttérben, de szerintem hallani is lehet, sisteregnek a kis császárok, és szépen folyamatosan, mutatom nektek, gyönyörű szépen elkezd kijönni a zsírja. Hát ez körülbelül egy a jó negyed óra, 20 perc lesz, és közben majd egyszer-kétszer meg is fogom fordítani, de látjátok, a folyamat elindult, nem kell semmiféle zsíradékot hozzáadni. El is kezdjük a további folyamatokat, azaz zöld hagyma, pillanatok alatt össze fogom vágni, ilyen kis goromba, stílusba, ahogy szoktam, ez is rá fog kerülni, természetesen jöhet a gyömbérművek, ezt egyszerűen ketté hasítom, és körülbelül ilyen kis szeletkékre ezt is föl fogom vágni. Tökéletes. A fokhagymát most nem roppantom meg, összességében az is csak szeletekre jönnek.
Körülbelül egy olyan 5-6 perce tart a hőkezelés, és mutatom is nektek, nézzétek meg az egyik oldalát. Most egyszerűen át fogom fordítani, és úgy szintén a másik oldalával is ezt meg fogom tenni, és ugye, mint említettem nektek, ez folyamatos lesz, tehát ez 3-szor, 4-szer, akár 5-ször, 6-szor meg fogom tenni, hiszen folyamatosan jön ki a zsiradék, amire nekünk természetesen szükségünk van, és mutatom nektek majd azt a pozíciót, amikor már ott tartunk, hogy ki fogom halászni a húsokat belőle. Nagyon szépen megsült a császár mind a két oldala. Egyébként akinek van kedve, akár a bőrös oldalát is megsütheti ittlen. Én nem szoktam, tehát ez a két oldala, ha megvan, és nézzétek meg, egy nagyon picit megborítom a serpenyőt, kellő mennyiségű zsiradékot kaptunk. Ebbe a pillanatban elkezdem kilapátolni, és azonnal hozom a cukrot, amit nagyon gyorsan le fogunk karamellizálni. Tovább is léphetünk, jöhet az a minimális cukor, amit mutatok nektek. Ez egy jó evőkanálnyi, ezt meg fogom karamellizálni, ez pár perc, pontosabban 1 perc maximálisan. Egy nagyon pici szint adunk rá, tehát elkezd barnulni a cukor, tudjátok, egy szép karamell kialakul, és utána egyből lapátoljuk vissza hozzá a húsit. Elkészült a karamell, mint látjátok, óvatosan vigyázzatok, nehogy odaégjen, és ebbe a pillanatban hozzá fogom adni a jóságos kis császárhúsunkat, és pár mozdulattal át fogom ezen forgatni. Természetesen már itt folyamatosan, mint látjátok, kapjuk a gyönyörű szép színhatást, és ugye jön még rá az osztriga, jön a szója hozzá, tehát egy gyönyörű szép sötét tartalmunk lesz. Na, jöhet hozzá a zöldhagyma, nagyon gyorsan hozzátesszük, jöhet a gyömbér, szeletelgyömbér, és azonnal már csak a sörrel való fölöntés fog következni. Jöhet egy picúnyi fokhagyma, és teszem rá a jóféle söritalt. Egyébként ezt még vízzel is fogom pótolni, így elindítjuk az ételt, és természetesen jönnek hozzá a sötét szószok, nagyon-nagyon kellemes, és nagyon finom ízhatást fogunk kapni. Tökéletes. Az osztriga szószhoz hozok egy pici kanalat, az nagyon sűrű, és mutatom is nektek az állagát, de csodálatos íze van, tehát semmiféleképpen nem szabad belőle kihagyni. Na, itt majd öblítünk egyet, hozom rá a fedőt, és azonnal összerakjuk a fűszerzsákot. Össze is pakolhatjuk nagyon gyorsan a fűszerzsákot. Esetleg akinek nincsen ilyen kis szövetzsák, textilzsák, az bátran használhat egy erősebb filtert, amiben ezeket bele tudja helyezni, vagy éppen az ételhez ez így is hozzáadható, csak ugye utána halászni kéne, vagy éppen szűrögetni, na de mindenki el tudja majd dönteni. Jöhet hozzá az édeskömény, és majd ki fogom nektek írni, milyen mennyiségek pontosan. Jöhet a szecsuáni bors, jöhet a csillagán is, fantasztikus íze van, mindenképpen tegyétek bele. Jöhet ez a 2-3 darab nagyon pici fahéj, és ez a pár darab szegfűszeg. Egy nagyon picit emelünk rajta, hozzáteszem a 3 darab babérlevelet, hoztam ide egy ilyen kis kötözőspárgát, egyszerűen át fogom kötni, és viszem is az ételhez, és ugye amit még nem tettünk bele, az is hamarosan hozzá fog kerülni, egy nagyon pici chili paprika, és végül a ecet csak a legvégén fog hozzákerülni. Ennyi az egész, nézzétek meg, ilyen pici zsák formába, de már mutatom is nektek, ebbe a pillanatba ide bele fogom helyezni, és gyönyörű szépen ki fognak főni ezek a fantasztikus ízek. Közepes lángon megyünk, körülbelül egy jó fél óra múlva jön a következő felöntés, ami a víz lesz. Eltelt körülbelül 30-35 perc, mutatom nektek, hol járunk. Nagyon szépen megfestette az osztriga szósz és a kétféle szója a húst, és egy nagyon kellemes kis mártásunk is kezd kialakulni. Ebbe a pillanatban hoztam egy kis vizet magammal, és annyit teszek rá, annyival öntöm föl, hogy kényelmesen lepje el a húsokat. Most ebbe a pillanatban rá fogom szórni a pár darab csilit. Egyébként akinek szárított csilije van, az már az első időszakban ezt hozzáadhatja. Én azért teszem ezt így, bocsássatok meg most, hogy a végén ki tudjam szedni, tehát ki tudjam halászni belőle, és ne főjön teljesen szét.
a rizs ecet a leges legvége, elkezdjük teljesen puhára főzni, úgy szintén egy ilyen jó közepes lángon. Eltelt körülbelül ismételten egy 45-50 perc, készen is vagyunk az étellel, olyan szinten is mindjárt mutatom nektek. Vaj puha, nézzétek meg, nagyon szép, remegős a tartalom, megpuhult a husi, csodálatos. Egyszerűen elkezdem most ebbe az üvegtálba kiemelni őket, ezt a kis fűszerzsákot, mindjárt összefogva, kiemelem egy másik edénybe, erre már nincsen szükségünk, ennyi volt az egész. Na a lényeg, amit szeretnék mondani, jönnek ki a husik, és természetesen ezt az alatta levő szaftot én körülbelül most egy jó 10 percig magasabb hőfokon, és fedő nélkül vissza fogom főzni, és úgy fogjuk tálalás előtt leönteni a húsokat, és természetesen most, amit kiszedtem, azt azonnal le is fogom takarni, hadd gőzölődjenek, és természetesen semmiféleképpen ne száradjon a husi. Na, jövünk egy nagyon pici rizsecettel, ennyi az egész, tényleg egy nagyon minimális, aki szeretné tegye bele, aki nem, hagyja ki, egy nagyon kellemes kis savanykás íz fog adni. Fölteszünk egy kis hőfokot, körülbelül 10 percig kiforraljuk, azt is megmutatom nektek, és egy nagyon kellemes, ilyen sűrű mártást fogunk kapni. Mutatom nektek azt az állagot, és most ebbe a pillanatban le is zárom a tűzhelyet. Egy nagyon szép, kellemes, nézzétek meg, bevonó képes mártást kaptunk. Ugye hozzáteszem, ez most 95-100 fokos, ez elkezd egy nagyon picit kihűlni, még jobban be fogja fedni ezt a gyönyörű szép kis sertés húsunkat, amit láttatok, nagyon szépen megpuhult, itt az ízvilág fantasztikus, egy pillanatra is kitérek rá, só, nagyon fontos, úgy, mint az osztriga szósz, úgy, mint a kétféle szójaszósz, sós, tehát kóstoljatok, akinek nincs rá szüksége, jelen esetben nekem sincsen, ne tegyen bele sót, hisz el fogja sózni az ételt. Higgyétek el, ha így vissza van főzve, én azt mondom, tökéletes a végeredmény, de mindenki maga el tudja dönteni. Aki esetleg nem szeretné megenni ezeket a pici gyömbérdarabokat, akkor bátran egy szűrővel, vagy éppen oldalra húzva nézzétek meg, egyszerűen ki lehet kanalazni, a hagyma teljesen szétfőtt, jövünk és tálalunk. Ki is tálaltuk ezt a csodálatos ételt, és remélem, hogy főleg aki szereti a keleti ízvilágot, ki fogja próbálni. Az étel önmagáért beszél. Ha szeretitek az ilyen jó kis hasalja szalonnát, császárszalonnát, és ugye nem a megszokott módon a sült császárként, akkor próbáljátok ki bátran ezt a finomságot. Egyébként így kínai és távol-keleti vonalon ez a recept és hasonló receptek rengetegféleképpen működnek. Nagyon sok olyan van, majd olyat is fogok mutatni nektek, ahol mondjuk nem maga az elősütéssel kezdődik, hanem egyszer leforrázzák a sertéshúst, és egy másik vonalon megy tovább a recept, majd egy ilyen kis zöldséges vonalat akkor beteszünk, mutatok avval is egy-két dolgot, és tényleg hát mint távol-keleti konyha, tudjátok, rengeteg finomság, ugye benn van a kínai 5 alapfűszer, nagyon fontos, és ezek közül nem is érdemes egyiket se kihagyni, hát ugye magában a csillagán is egyszerűen egy fantasztikus ízt ad az ételnek, vagy a szecsuáni borsépen, tehát ott a fahéj, a szegfűszeg, a babérlevél, édes kömény, ugye ezek mind nagyon-nagyon finom dolgok. Hát fogadjátok nagyon nagy szeretettel tőlünk ezt az ételt, ha gondoljátok, itt a hétvége, próbáljátok ki, vesztek egy kis császárt, hasalja-szalonnát, talán akkor jobb, ha egy nagyon picit zsírosabb és nem tiszta hús az egész, na de láttátok, mi most ilyen kis húsos verzióval dolgoztunk, de így is egy tökéletes étel született. Hamarosan ismét találkozunk, mindenkinek jó egészséget, szavaztok, jó étvágyat hozzá!